Na, buzik. Nem tudom, én rettenetesen nem örültem annak, hogy ez így van, és nagyon szerettem volna ettől megszabadulni. Valahogy egy kínos tehernek éreztem. És amikor anyukámnak először ezt megmutattam, hát természetesen sírva fakadt, és azt mondta, hogy Zolika, mi minden lehettél volna. Négyen vagyunk testvérek, én ők a legkisebb, én nagyon szerettem őket, ők nagyon szerettek engem, de arról soha nem volt szó, nem beszéltünk róla, hogy te hogy is vagy? Ez egy olyan kényszerközösség. Hát ez volt kinevezve, hogy egy ilyen meleg bár, vagy valami volt, és akkor ország, világ mindenki tudta, és hát azért mentek oda. Egyetem Presszó az egy ilyen Hát szerintem meleg hely. mindenki, azt mindenki tudta. Megyünk a boldogság felé. Hát ez egy igazi igényfel. Nagyon jó. Az lenne az igazi, hogyha most jönnének igazoltatni minket. A mai fiatalok nyugodtan elutazhatnak Spanyolországba, bárhova, belevethetik magukat az életbe, de nekünk ez egy unikum volt. Hát nehéz talán most megérteni, hogy abban az időben, mikor átléptük a határt, akkor elkezdtük énekelni azt, hogy Jugoszlávia, Jugoszlávia. Mert olyanok fogalmazottak meg, hogy vajon engem valaha fognak-e így oltár elé vezetni? Hát anyakönyvvezető elé vezetni, és hogy velem elő fog-e fordulni. Jaj, de biztos. Azt akarod velem most kimondatni, hogy Secko, Jedno, és semmi nem történt, és csöbörből vödörbe, akkor hazamegyek, mert ez nem igaz. Mert ez óriási különbség van. Óriási. A sötét rabságból a világos szabadságba érkeztünk.